Lehet, hogy küzdöttél már kemény démonokkal, lehet sebes az öklöd, és véres a szád, de a legkeményebb maraton után sem fogy el az út előled. A halál völgyében járok, de nem félek, mert gyáva népnek nincs hazája. Hamarosan feltárjuk az üszkös holtak konténerét. Total Car új évad március 9-től kizárólag a Viaszat 6-on. Kell találnunk egy Outlandert, hiszen az Outlander nyerte a Fártautó kerestetik összehasonlító tesztünket. Megérkeztünk Kolozsvár városába, hogy megtekintsük ezt. De használhatót vásárolni látatlanban, külföldről, a kínálat legaljáról. Nem egészséges ebbe valami, de ezt majd megtudjuk. Nem megy nagyon jól. Tomi! Füstölünk. Ki volt ez az állat? És miért csinálta ezt? Kézzel foszlik az anya. Mire ez a motor visszakerül az eredeti állapotába, mert mindenki úgy fog rá gondolni, hogy csak menjen. A klímahűtő az határozottan az öregedés jeleit mutatja. Ez már így annyira nem jó. Ez volt valaha a klímahűtő. Hát békeporaira, azt hiszem. És előkerültek a gyújtótrafók is. Még láthatóan innen nincsenek rossz állapotban, de hát aztán majd kiderül. És a lambda szondának a végét kellene kiszabadítanunk innen. Hoppá. Itt már ezt valaki egy kicsit összegányolta. A turbo kompresszorházából hiányzik a menet, és egy sima, egyszerű átmenő csavarral volt összefogatva. A turbo elválasztása a kipufogó csomagtól úgy néz ki, hogy teljes kudarcba fulladt, ezért most meg kell próbálkoznunk azzal, hogy a komplett kipufogó csonkot a turbóval együtt levesszük. Ilyet nagyon ritkán látni, hogy egy 12-es kulcsnyílású anyából ennyi maradt. Rápróbálok, hogy elindulhat-e. És elindult, megörülök. 2. Na, ez nem indul el. De ez is elindult. Jaj, de jó, minden egyes elinduló csavar, ez egy siker. Úgy néz ki, hogy ez is meg lesz, és melegítés nélkül. Ez már a miénk. És ez már nem bírta ki. Szépen tőcsavarral együtt kijött. Már ő sem az igazi. Az a szerencsétlen helyzet állt elő, hogy képtelenség hozzáférni a kipufogó csomag alsó csavarjaihoz. Így erőszakot kell alkalmazni. A túlzott erőszakoskodásnak sose lesz jó vége. Ez az egyébként nagy szakító szilárdságú csavar egyszer csak beleszakadt. És megvan. És ami jó hír, a beleszakadt csavar vége ott látszik. Úgyhogy lesz egy kis esélyünk arra, hogy kiszedjük. El sem hiszem. Végre itt a kipufogó csonk. És itt vannak a kipufogó nyílások. Sajnos egyetlen egy tőcsavar bele volt törve. Itt eltört. Erre most majd valamilyen megoldást kell keresni, és ki kell szenvedni onnan azt az acél tőcsavart az alumínium hengerfejből nehéz lesz. Amíg én a csavarokkal küzdök, addig nézzük meg, hogyan tér vissza a sósvíz áztatta turbóba újra az élet. Megkaptuk a Tomitól a turbofeltöltőt, ilyen állapotban van, kördarabba kaptuk be, ám ebben az állapotban igazából nem lehet semmit megállapítani rajta, azt, hogy elég koszos, elég dzsuvás,
erre csak azt tudom mondani, hogy ez nem ijesztő, ez a korának megfelelő állapotban van. Minden további vizsgálathoz szét kell szednünk teljesen a turbofeltöltőt, és utána megnézzük pontosan az állapotát. Eltisztogatunk mindent. A helyzet nem olyan rossz, mint amilyennek kinézett elsőre, hanem sokkal rosszabb a helyzet, ugyanis van két alkatrész, amit mindenképpen cserélni kell. Ezen egy lukkal több van, mint amit kellene, ezen meg egy kicsivel kevesebb anyag, mint kellene, viszont van jó hír is, ugyanis ezek vannak raktáron, természetesen a turbónak a csapágyait és minden kopó alkatrészeit, azokat kicseréljük újra. A következő munkafázis az a szemcseszórás lesz. És utána jön a turbofeltöltő egyensúlyozása és összeszerelése. Találtunk egy apró kis hibát itt a turbinaházon, itt egy perssel kimozdult a helyéről, egyszerű hegesztéssel korrigáljuk, javítjuk. És ennyi az egész, már kész is. Elkészültünk a munkával, következő lépcső az, hogy összeszerelitek, és vigyázzatok, hogy meg is tudjatok állni az autóval. Hogyan érezhettük ennyire egészségesnek ezt az autót, miközben valójában minden megbolygatott darabján azt lehet látni, hogy megjárta a poklat. Úgy néz ki, mintha valaki felfújta volna ezt a hűtőt, hogy valami alá befuthatott ez az autó. Így néz ki az a karácsony, amit az ember már a saját zsebéből finanszíroz, és egyébként ugyanolyan menő. Gyönyörű, mint az új. Nagyon szép. Lehet, hogy küzdöttél már kemény démonokkal. Lehet sebes az öklöd, és véres a szád, de a legkeményebb maraton után sem fogy el az út előled. A halál völgyében járok, de nem félek, mert gyáva népnek nincs hazája. Totál Kár új évad március 9-től kizárólag a Viaszat 6-on.